Olyan gyerekek jelentkeztek, akik már valamennyire tudnak társaikkal együtt muzsikálni. Minden tanszak képviselteti magát. 9-től érkeznek a gyerekek, vagy 9-től már órák vannak, és 4-ig tart, tehát igazi napközis táborról beszélhetünk, és napközben vannak órák, ahol megtanulják az adott kamarai műveket, illetve vannak csoportjátékok, most készülnek épp a csoportok összeállítására, és koncertekkel tüzdeltük meg, mert szerettem volna, hogyha minél több zenét hallanak a gyerekek, hiszen évközben nagyon kevés koncertre jutnak el, és itt azért egy kicsit megtanulják azt, hogy hogyan is kell zenét hallgatni. Csütörtökön a Kecskeméti Harmónia Kvartett muzsikál a táborozóknak. Természetesen a gyerekek is bemutatják a tábor zárásaként, hogy mennyit gyakoroltak. Pénteken 4 órakor mindenkit sok szeretettel várunk erre a hangversenyre. Tavaly is nagyon nagy sikere volt. Ugye szemezgetünk az eddig tanultakból, és megpróbálunk úgy összeállítani műsort, hogy mindenki színpadra kerülhessen, illetve vannak közös produkciók, ami tavaly énekarra volt, és egy ilyen ütős, tapsikolós csapatból állt a dolog. Most sem vagyunk nagyon messze tőle, hiszen énekar megint csak lesz, és hát nem tudom, hogy mennyien ismerik a netről ezeket a pohárral való ritmusjátékokat, ezzel fogjuk megtüzdelni. Hétfőn délután Kecskemétről érkeztek vendégfellépők. Az a nagyjából 400 év, ami mondjuk a barokk muzsikától napjainkig terjed, ebből az időszakból válogattuk a zenéket, amelyek hát elsősorban ilyenkor közvetlen a tanév vége után, ugye elsősorban a vizsgadarabok, a gyerekek vizsgadarabjaiból állt össze ez a műsor. Volt ezen a koncerten a kamarateremben Händel és Bach, Chopin és Mozart is.